Tisztelt nézőink! Sára Sándor Nehéz sorsúak című dokumentumfilm sorozatának 10. részét látják, melyben Szállási Ernő meséli el fiatal felnőtt éveinek keserű emlékeit a frontról és az orosz hadifogságról. Sajnos a film bemutatóját már nem érhette meg. Egyszer arra ébredek fel, hogy valaki rángatja a lábomat. És idegen hangot hallok, hát az, ami idegen volt a fülemnek, orosz beszéd. Azelőtt soha nem hallottam orosz beszédet. Hát a automata vízlövetű fegyverem a fejemnél volt szépen oda támasztva, csőre töltve, de ez olyan váratlanul jött, hogy eszembe se jutott, nem is juthatott, nem is lett volna értelme annak, hogy én a fegyveremhez kapjak. Mert két géppisztolyos, ilyen mandulavágású szemű, az rám tartott a géppisztolyt, és mondta, hogy davaj. Ez volt az első szó, amivel találkoztam, hogy davaj. A fegyveremet elvették, aztán a következő lépés pedig azt kikutatták az összes zsebemet. Tehát ott már, amit értékesnek tartottak, vagy maguknak megtetszett, szóval nekiek megtetszett, azt már zsebre rakták. És akkor kísértek ki az utcára, és akkor láttam, hogy innen is hoznak egy magyart, onnan is hoznak egy magyart, és lassan összegyűltünk ott egy pár órán belül, ez körülbelül hajnalban lehetett, amikor már világosodott. Hogy jönnek össze a magyarok, kezdik egyenként kettesével szedni össze őket, és akkor, amikor körülbelül lehetünk vagy 26-on, vagy 27-en, betereltek bennünket egy pincébe. Ha nekem lenn maradt a kezem így magam mellett, akkor én azt reggelig nem tudtam felemelni. Ha így maradt a kezem, akkor reggelig nem tudtam levenni. Na most akkor derült ki, hogy hány ember halt meg, amikor az ajtót reggel a szeget kifeszítették, és elindultunk ki, aki mellől ellépett a mellette álló ember, az eldült. Ez azt jelentett, hogy meghalt. Tehát akik bemaradtak eldőlve, azok meghaltak, biztonságkérdéért kaptak egy golyót, mert hogy szimuláljanak, és akkor mi mentünk tovább. Persze kezdtek kidőlni az emberek. Azok, akik nem bírták, inkább idegileg nem bírták, mint fizikailag, azok választották azt, hogy kiléptek a sorba, és kaptak egy golyót, és akkor nem kellett tovább jönniük. De a többség azért makacsul ragaszkodott a kis életéhez, és bánszorgott ki, hogy tudott. Mindig dobták ezt a biztatást, hogy szkora domoly, majd itt fogjuk kapni a dokumentet, és akkor majd megyünk haza. Tehát én sehogy sem tudtam összeegyeztetni a két dolgot, hogy szöges drótkerítés, ha ki közel megy a drótkerítéshez, akkor már golyót kap, de nem sokára mindenki azt kezdte érezni, hogy nekem itt piszket, nekem ott piszket, akkor elkezdtük utána nézni, hogy mi is lehet az, ami a viszketést okozza. Én nem ismertem, addig soha nem láttam tetőt, csak amikor a iskolába a zöldkeresztes nővér egy képen megmutatta, hogy ilyen a tető, meg minden, szóval akkor láttam, azóta se, illetve az előtt se, akkor megmutatták, hogy hát a tetőnek egész rasszai, fajtái vannak tulajdonképpen a fejlettségi fokától, aztán meg típushától függően, akkor mondták, hogy van fejtető, aztán van ruhatető, aztán ezzel lassan mindegyikkel meg kellett ismerkedni. Azzal teltek a napjaink, hogy amikor időnk volt, akkor kint délen, tehát Temesvár az egy enyhébb éghajlatú vidék, tehát az a tél, az ott már tulajdonképpen enyhébb volt, az átlagos a mi vidékünkhöz számítva is. Most tetvészkedtünk. Na most próbáltam egyszer úgy számolni, hogy tehát a sapkát, aztán az inget, a pulovert, a felső zubbont, egészen a gatyakorcig megszámoltam, 647 tetűnél tartottam, amikor leguntam, abba hagytam, mert a gatyát már nem számoltam. A gatyába levő, vagy a deréktől lefele levő tetűt nem számoltam. Én földieim is összebeszéltek, látták, hogy rajtam is kitört a láz, hát akkor mondták, hogy ne haragudj, Pajtás, de neked is menni kell, mert azért mégis, ha ki itt marad, hát ha több esélye van. Én nem is tiltakoztam ellene, hanem még én a saját lábomon arra emlékszem olyan kis félig lázas, félig öntudatos állapotban, hogy
ilyen csoportokba szedtek össze bennünket, és a saját lábomon átvánszorogtam a kastélynak nevezett, illetve a kastély udvarán levő hatalmas istállóban. Akkor, amikor beérkezek oda, egy ilyen betonos istálló, ilyen kétsoros prics volt benne deszkából felépítve, de se szalma, semmi rajta, csak sima deszka. És amikor benézek, úgy homályoskodó szemmel, látom, hogy egyik sarokban ülnek az emberek, beszélgetnek, ilyen bágyat, sovány, aszott emberek, a másik sarokban olyan mozdulatlanul feküsznek az emberek. És az volt a szokás, hogy mindig a legsúlyosabb betegeket mindig a belső sarokba vitték be, és akik már úgy átvészelték, tehát nem egy napon, 2 napon, 3, 5, 6, 10 napon belül nem halt meg, akkor az mindig közelebb jött az ajtóhoz. Na most engem, mint legkésőbben bevitt beteget, a legszélső sarokba, az alsó prissre. Hát betuszkoltak, mert már én nem nagyon tudtam bemászni, ez az igazság. Néha azért még úgy felvillant az emlékezetem, és akkor jött a lázálom. Volt nekünk, említettem is, meg majd valamikor még talán lesz is arról szó, hogy egy ilyen kis tanyánk, nem nagy gazdaság, csak egy olyan kis egyszerű tanya, ahol egy kis ártézikút okátta a vizet, karvastagságon, éjjel-nappal, és én annyi sokat álmodtam, szóval a lázálomba ezt a kutat kerülgettem mindig. Csodálkoztam rajta, hogy én az egész csövet a számba veszem, nyelem azt az iszonyatos tömegű vizet, és a szomjamat nem oltja egyáltalán. És aztán láz, hogy meddig tartott, hány napig nem tudom, mert ez úgy kiesett, hogy nem tudnám megmondani semmiképpen, még következtetni sem, de valószínű, hogy a betegség lefolyási ideje lehetett 8-10 nap, vagy kinél tovább 1-2 nappal, vagy hamarabb 1-2 nappal, tehát addig tarthatott ez az állapot. Na most még arra emlékszem néha, hogy mellettem feküdt egy nagyon-nagyon hosszú ember, azt hiszem, hogy most utólag satszolom, ahogy a pricsen feküdt, a feje a falnál volt, a lába lelaugott a pricsen, hát satszoltam legalább 190 vagy 2 méteres embernek. De mondta valaki, szóval akaraton kívül úgy megjegyeztem, hogy azt mondták, hogy galambos tiszthelyettes. Tehát mezitelenül volt, már ő már magáról levetett mindent, és mindig az volt az ideje, hogy amikor kiegyenesítették, hogy feküdjön, hogy a következően lassan úgy elkerülhetetlen a halál, akkor mindig összehúzódott, és a mellette levőre ráfeküdt. Tehát én voltam a mellette levő, és akkor a fejét mindig rántette a mellemre. Hát annyi erőm volt, hogy felemeltem a kezem ugyan, de már nem tudtam azt a tehetetlen embernek azt a rántett fejét lenyomni, és akkor arra jött egy szanit, és akkor megszánt, és akkor mindig lehúzta. Akkor úgy mondta is, hogy az anyja erre meg arra, hát azt mondja, mindig ezt csinálja már, meddig csinálja még. Hát az emberi lelkek 1-2-re eldurulnak. Aztán nem is sokáig, mert akkor éjjel aztán a galambos tiszthelyettes meghalt, akkor éjjel 7 embert húztak ki mellőlem, akik meghaltak. És akkor egyszer úgy megint is pici kis öntudat, illetve ez még akkor történt, mikor bementem, mikor betuszkoltak akkor egymásra nézett a 2 szanit, és azt mondja, hogy hát egy gyerekarcú voltam, 22 éves koromban még nem kellett borotpápolnom. És akkor mondja, hogy a kiskoma se bírja sokáig, azt mondja, ezt nem éri meg a reggelt. Ezt még úgy félig meddig tudtam rögzíteni, úgy megmaradt az agyamba. Na most kezdődött magammal a viaskodás. Kezdődött a lázálom, gyötört, az ivás, a vízért való iszonyatos kin, és akkor a mellettem levő nyöszörgött rajtás vizet, csak egy kortyvizet, az Isten is megállt, amivel akar, vagy amivel tudott hatni, káronkodott, fenyegetődzött, rimánkodott, ígért, csak egy kortyvizet. És persze ott már mondták, hogy nem szabad vizet adni senkinek. Ami lesz, az lesz. A sors úgyis elrendezi, vagy a sorsa úgyis meg van pecsételve, de vizet nem szabad adni senkinek. És akkor, mikor én már aránylag olyan túl voltam valószínű a élethalál mesdjéjén, tehát kezdtem eszméli rendszeresen már, de még mozogni nem bírtam, akkor a mellettem levő az egyik földének sírva rimánkodott, hogy testvér, ha Istent ismersz, csak egy kortyvizet adjál. Az olyan gyenge volt az ember, hogy felülni nem bírt. Ez a földie megszánta, azt mondta, na jó van pajtás, de csak egy kortyot. Hát valahonnan szerzett egy kulacsba ilyen hólevet, vagy esővizet, mindegy, akármi volt, csak ketten fogták a kulacsot. Egy tartotta a betegnek a fejet, így felemelték, és akkor, amikor a szájához ért a kulacs, az a tehetetlen beteg ember,
az olyan erővel markolta meg a kulacsot, hogy ketten nem bírták a szájáról lerángatni a kulacsot, míg egy csepp volt benne. Addig kortyolta, nyelte. A két ember így rángatta, ment, húzták a földön mindenütt, de a kulacsot nem tudták kivenni a kezéből. Akkor megitta a vizet, és akkor azt mondta a szanitész, hogy akkor ennek befellegzett, ennek vége van. És úgy is lett, körülbelül 2-3 óra múlva meg is halt. Minden nap belöktek egy darab kenyeret a betegnek a fejéhez, és aki már tudott enni, az eszegetett belőle, de azt hiszem, tifusz után nem nagy étvágya volt az embereknek. Viszont az megint valaki mondta, hogy erőszakkal is enni kell. Mindegy, mert az ad egy kis erőt ahhoz, hogy az embernek a szervezete újra kezdjen élni, tehát valamit be kell vinni a szervezetbe. Azt hiszem, hogy egy olyan rossz érzést nem is tudok mihez hasonlítani, mint mikor én az első falat kenyeret megpróbáltam lenyelni. Valami borzalmas volt. De, hogy ezt tudtam, az az önuralom, az a élni akarás, az képesített arra, hogy 1-2 falatot le tudtam nyelni. És nem rimánkodtam vizér, lassan túl lettem azon az állapoton, amikor már mindig a kis bulgártagi kuttal álmodok, és mindig iszom a vizet. Akkor egyszer azon veszem észre, hogy valaki mondja ott a másiknak, azt mondja, hogy hát nézzétek már, azt mondja, még meg fog maradni. Rám. Hát, mondom, ha ez nekem szól, akkor ez jó jel. De annyi erő már volt bennem, hogy a fejemet úgy helybe-hova egy picit meg tudtam emelni. Akkor fanatikus vágyat éreztem ahhoz, hogy még egyszer lássam a kis bulgártagot, a kis hársfát. Akkor ez lassan-lassan kezdett úgy kondícióba hozni, és leültem a prics végére, aztán próbáltam felállani, fal mellett támaszkodva. Amikor ezt nekem sikerült megcsinálni, akkor én is úgy csináltam, hogy heuréka, megtaláltam. Ezt kell csinálni tovább is, mozogni, mert most már minden esélyem megvan arra, hogy legalábbis nem golyó által halok meg. Akkor végigmentem a kis fal mellett, vissza, valami kis seprűféle volt ott, és én akkor elkezdtem önszorgalomból a üres sima padlót, azt a betonpadlót sepregetni, tehát mozogni. Akkor néhány nap múlva kimerészkedtem az ajtón, tehát akkor már annyira, hogy támaszkodva ugyan, akkor ez így naponként mindig tovább, egy kicsit bátrabban, egy kicsit egyenesebben, egy kicsit kevesebbet fogalmazva, és akkor kint láttam olyat, aki az árnyékba ült, aki már túl volt a nehezén, és az árnyékba ült, ott pihent, egy kicsit úgy nézelődött, aztán volt, aki kimente, és a kis bágyott fényű napsugárt akarta élvezni, és oda lehasalt, és az ott is maradt. Majd este vette észre valaki, hogy nem csak alszik már, hanem meg is halt. Azt láttam, hogy amikor meghal valaki, hát nem finomkodtak ott a halott kihúzásával, kirántották, hogy koppant a fej a padlón, úgyse fájt azonnak már, úgyse érezte. Akkor vitték ki egy ilyen betonplac volt, ahova kihúzták, és ott az volt a parancs az oroszoktól, hogy akár olasz, akár német, akár lengyel, vagy bármilyen náció legyen, bármilyen ruha legyen rajta, vagy civil ruha is, utolsó darabig minden rongyot, minden ruhát le kell vetkeztetni, csak meztelenül szabad bestaucolni, és akkor úgy hordták a tömegsírban. Na most azok, akik ezt csinálták, azt hiszem, hogy gusztus is kellett hozzá, aztán meg annak a kis többlet ennivalónak a reményébe is vállalkozhattak rá, ha már én nem tudtam volna soha megcsinálni azt, hogy hullát cipelni ki naponta állandóan mindig, és levetőztetni, és akkor sírtásni, tehát tömegsírtásni, és akkor dobálni bele. És ez egyszer lassan úgy már elfásítja az embereket, hogy már akkor nem is embereket dobál, csak anyagot mozgat, és anyagot tesz errébb vagy arrébb. És aztán láttam azt, hogy időnként oda, mikor már fent jártam, hogy a halottnak hatátva maradt a szája, akkor belenéznek a szájába, olyan is előfordult, hogy valakinek úgy összezárva maradt a szája. Akkor az valami kis vasdarabba, hogy kanállal szétveszítettek, és belenéztek a szájába. Nem tudtam akkor elképzelni, hogy mire kíváncsiak ezek, hogy hány éves, mint a csikót megnézik. Aztán majd későbben kiderült, hogy azt nézték, nincs-e valakinek aranyfoga. És amennyiben volt, hát akkor szépen kitörték.
Akkor vagonba raktak bennünket, a vagonnál egy orosz őrnagy, azt mondja, hogy na továrisi, mentek haza, és aki azt meri mondani, hogy Szibériába isztek, kihúzta a pisztolyt, azt mondja, én saját kezüleg lövöm agyon. Persze, ezt én egyáltalán nem hittem, mert láttam, hogy a nap keleten kél. A mozdony keletnek áll. Az semmiképpen se lehet, nem fogják farral tolatni a magyar szerelvényt hazáig, hogy én nyugatra érkezzek meg haza. Tehát tudtam. Azért sokan elhitték. És akkor elindult velünk a vonat, akkor 2 hétig, szinte éjjel-nappal a nagymarha orosz mozdony mohogott. Tehát Nyírsdékában a városának a szélén nagy építkezések folytak, valami gigánsz építkezésbe fogott az akkori tervezés, iszonyatos mennyiségű tömeglakást, ilyen barakrendszerű tömeglakást épített, és mi annál az építkezésnél dolgoztunk, ahol civilek is jártak el különben a mi munkahelyünk előtt, és akkor ott leskelődök, illetve hogy jártam a Keltembe, az azt mondja az egyik magyar, hogy te nálam van egy ilyen kis összedugható autól, nem töltőtól, de össze lehet dugni és lehet mártani. Próbáld el, add el valamire, és akkor megfelezzük. Na, mondom, majd kerül erre páciens, és akkor jön ott egy ilyen egyenruhás kis fiatal orosz srác, és akkor megszólítom, mondom neki, hogy van nekem itt egy nagyon szép kis toll, mondom, vedd meg, olcsón adom. Megáll, mint akit nagyon érdekel a dolog, megnézi, azt mondja, hogy igazán nagyon szép dolog. Azt mondja, csak hát én nem tudok vele mit csinálni. Mondom, hogy nem tudsz vele mit csinálni? Hát nincs senkid, anyád, szeretőd, valakinek írsz csak tán levelet? Azt mondja, nem. Azt mondja, így meg felhúzta a kezét, és akkor a kezefejét mutatta, ott a tetovált számot, azt mondja, én csak ennyi vagyok. Azt mondja, te ki vagy? Mondom neki, hogy én hadifogoly vagyok. Azt mondja, beszélj nekem az Istenről. Ezt mondom, nagyon feladta leckét, gondoltam magamban, amikor nem tökéletes nyelvtudással nem szabad belefogni, vagy nehéz belefogni olyan szándékkal, hogy sikeres legyen, vagy érthető legyen, de azért hála a gondviselésnek, aztán még az agyam rugalmasságának akkor, hogy úgy össze tudtam válogatni a szavakat, hogy nem elfogadatlan azt bizonygattam neki, hogy de bizony van, vagy az, hogy nincsen, hanem láttam, hogy ez a gyerek valahonnan ösztönösen érez, kíváncsi rá, hogy mi van. Egy másik világú ember mit mond erről. Ezek a tetovált kezű gyerekek, egész csapat vonult el ott naponta, külön és többet magával is, azok egy ilyen munkásszállás félén laktak, mert ilyen falkásítva voltak nevelve, nem tudom, évenként, korosztályonként voltak nevelve, és akkor mindig tanítva, nevelve, képezve valamilyen munkára, vagy valamilyen szakmára, és akkor mindig azt szerint haladt előre, vagy másabb helyre helyezték, ahova a kora, meg a képzettsége egyszerűen alkalmassá tette. És akkor ez úgy történt, akkor itt is emlékezhetünk arra, hogy Paragoszon ki volt írva, hogy lánynak szülni dicsőség, asszonynak szülni kötelesség, hát azt ott határozottabban és hangsúlyozottabban mondták, mert amikor a munkahelyen látnak is orosz bárizsnyát, amelyik terhes, állapotos, mondom neki, hogy hát a apja hol van a klapecnek, vagy a klapcinak. Azt mondja, hogy hát mit tudom én. Azt mondom, hogy akkor, hát ez ovász nyec tidná, nálatok ez nem szégyen? Hogy, csodálkozó kérdő, hogy szégyen? Azt mondja, hogy Stalin szám spasiba minye, azt mondja, Stalin nekem maga köszöni meg, kapok egy oklevelet, és kapok 1000 rubelt, azt mondja. És beadom a gyereket, és azt mondja, nekem tovább semmi gondom hozzá. És minél több gyereket adok így a szovjet hazának, azt mondja, nekem annál nagyobb a becsületem. Ilyen jókedvű bárizsnyák ott csúfolódtak ott a magyar fiúkkal, aztán férfi nélkül, itt az a rengeteg nő, de viszont hát kinek volt kedve ott a nőkre úgy nézni, hogy mint nőre. És azok a malteros lányok ott az egyik híradós tizedese ott kiszúrták, valahogy incselkedtek vele, aztán mondták neki oroszul ezt is, azt is, amazt is, persze nem értett egy szót se belőle, aztán megmondta neki magyarul, üljetek le te. Akkor azt utánozták úgy, mint a gyerek, hogy üle, aztán azt mondja, üzletem, azt mondja, a lapáttal kapol egyet, hogy hát csak incselkedtek vele tovább, ez meg azt a maltáros lapátot, aminek a köpőre rá volt kötve a cement, úgy homlokon vágta, hogy beleesett a maltáros lándába, az lába az égnek álló. Hát persze rögtön telefonáltak, ugráltak, jött a készültség, vitték be Vinceit, Halász-Vinceit be a lágerbe, hát egy kicsit vártuk, mi lesz, de egy kicsit igazat adtunk neki, aztán majd megkérdezték, hogy mi történt. Akkor azt mondtuk, hogy persze még egy kicsit audítottuk is, hogy csúfoltak bennünket, hogy ilyen magyar, olyan magyar, elmondtak bennünket mindennek, és akkor ezért csináltak. Rendben van, Halász Vince nem jár ki velünk dolgozni, lent a lágernek egyik sarkában volt egy külön épület, azt nevezték ki, az volt a karcel.
akkor ezt a vincét betették a karcerbe. Persze, ami maradt a lágerben ilyen étkezés után, valakit mindig leküldtek, hogy vigye le annak az egy embernek is, és ami maradt, egy egész vödörrel vittek le neki. És a vicce jó járt, mert ette a csajka számra a kását, olyat amilyet, akkor a levest, akkor egyszerűen arra sonfordálok, látom, hogy Vince néz az ablakon ki a rács között, meglát, integet, menjek oda, közelebb megyek, azt mondja, pajtás, ha kimensz holnap az első oroszt, amelyiket meglátod. Ne kérdezzél semmit, csak homlokon, azt mondja, aztán gyere, meg unatkozok magam itt, egész nap nem tudok mit csinálni, meg se bírom menni az ennivalót. Mondom a többieknek, hogy mit mondott Vince? Tényleg? Nem akarták enni, és azért, hogy meggyőződjenek, egy jó párra lementek, és mondták, hogy mi van. Vince azoknak is elmondta, hogy mi van, unatkozik, és a maradék az öveim. Akkor az volt az első, hogy másnap reggel, amikor kimentünk, rögtön két orosz megpüföltek. Nem én, hanem egyik munkahelyen egyet, a másik munkahelyen egy másikat. Ezt a két embert bevitték. Na, ez így gyűlt össze addig, amikor minden héten, szóval azon a héten minden nap 2, 3, 4 embert bevittek verekedésért. Hát jó, mert pihenni kellett, aztán többet is ettek, de a kis karcel is zsúfolódott, aztán kevesebb lett az ennivaló is. Egy kivonulás alkalmával a lágerparancsnok kérdez, hogy hát már hiányzik majdnem 40 ember. Hon van 40 ember? Mondják, hogy a karcelben. Hát azt mondja, káromkodik egyet, jobb, erre meg arra, azt mondja, davaj kifele az egész, hát ha mi lesz, egy hónap múlva az egész lágerben lesz akkor. Tehát besorakoztattuk bennünket a kapuerőbe, és vártunk, hogy mi történik velünk. Azt hiszem 40 fő volt ez a kis létszám, akkor egyszer csak megérkezik egy nagyon csinos, bájos, kedves, helyes hölgy, orosz nő, és mondja a tolmácsunknak, hogy ő Valinak hívják, hát úgy becéztük, hogy Valika, így drága, úgy drága, és akkor néztük, hogy mikor jönnek az eurok. És nem jöttek az eurok, és akkor mi Valika után szépen sorakoztunk önként, akkor megyünk utána ki az állomáshoz, egy ilyen kis keskeny vágányú állomáshoz, akkor kiosztanak 2 napi hideg élelmet. Tehát azt jelentette, hogy annyi 40 a kenyeret, ahányan voltunk, és akkor a megbízhatóbb képű embereknek odaadják a kenyeret. Van egy hadapró őrmester, valószínű, hogy azt kellett tartani a logika szerint legmegbízhatóbbnak, mert annak még a napi 1 deka sajtot, tehát a 2 napra való 2 deka sajtot, tehát a 40 embernek a 80 deka sajtját arra bízták rá. Akkor persze azért a kis ördög incselkedett az emberekkel, egyik másik az ujjával csak csipette kicsit a kenyérből, akkor visszanyomogatta, de hát azt nem lehet azt a kis kiripis lebát úgy visszasimítani, ahogy volt eredeti állapotában. Akkor megérkezünk, és akkor a kis faluba, akkor már tudtuk, mert már akkor olyan ember volt köztünk, aki állandó jelleggel tolmács volt, és jól beszélt oroszul, mondták, hogy Bobrovkának hívják, azelőtt Elizabeth Széló volt a neve, tehát Erzsébet falva, és a kommunizmus az mindent átkeresztelt, ami nem felelt meg neki, tehát város, falu, minden a világon új nevet kapott, tehát ez lett Bobrovka. És akkor egy ilyen kis régi, jómódú saroképületbe szállásoltak el bennünket, és akkor, mikor megérkezünk, akkor a szakács mondja, hogy na emberek, hát adjuk össze a kenyeret, meg szóval amit vittünk, a produktot, akkor hát teszik le, mindenki maga a cipelte kis dolgát, leteszi kenyeret, és mindegy, ha nevét mondom, úgyis 40 év táblatából úgyse jelent semmit, hogy Sághelynek hívták, és a sajttal, mikor neki elő kellett állni, akkor odaállít sajt nélkül. És akkor széttárja a karját, de nem tud szólani, nem tud védekezni. Végső soron bűnös, érzi, hogy bűnös, és nem tud védekezni, és akkor a tömegnek nevezem ezt a kis csajcseléget, ami ott akkor pillanatok alatt azzá vált, hogy felhördül, hogy hát milyen ember az, aki a másiknak az ennivalóját megeszi. Hát mit gondolsz, te pajtás, letegezték, nem akarok én hazamenni úgy, mint te. Ez, szóval elfajult teljesen, odáig fajult, hogy egymást kezdték úgy hergelni. Fokozni a dühit, egymásnak a dühit azzal, hogy már az öklök emelkedtek a levegőbe, aztán volt ott ilyen deszkadarab is, aztán már egy ütés elcsattan a homlokán, már itt a deszka végig repeszti a homlokát, és láttam, hogy ennek az embernek, mikor már a vérszaga elterjed itt, akkor menthetetlen, akkor már nincsen ember, aki erre azt kihúzza a kezükből, itt valamit tenni kell, valamit csinálni kell. Mindegy, hogy megette a sajtot. Én elszántam, odaugrottam az elébe, az ember elébe, aki még ott is olyan fizikai erőben volt, hogy egy 6 kilós kalapácsot kinyújtott karral így erre az ujjára rátett, és szinte
percekig így bírta tartani. Tehát egy akkora baromi erővel rendelkező ember volt az első, az, akit szerettek volna, ha az első ütést adja, de az egy kicsit általában nagyon erős emberek egy kicsit meggondoltabbak. Inkább hátulról mindig a hátsó emberek akartak mindig úgy keresztül a másik fejen. Tehát tehetetlenül nem védekezik, se szava, semmi, hát megérdemli sorsát, mert megette a sajtot. Akkor odaugrok, és akkor megmarkom az első embernek az ubonyát, és mondom, mit akartok emberek. Nem szégyelitek magatokat. Egy deka sajtért megöltök egy embert. Azt mondják, nem egy dekát evetnek, hanem 80 dekát. Mondom, nem igaz, mert csak egy dekát evetnek egy napra, tehát 2 dekát maximum. Mondom, a következő pedig én, ameddig le nem telik, mindegyiknek megadom a deka sajtot. Ha nem lesz sajt, akkor adok helyette kenyeret, ami jár érte. Persze ez kis húzakodással is járt, azért, mert egy-két embernek meg kellett markolni a grimászát és visszatolni, és akkor tehát voltaképpen nem is a fizikai erővel lehetett hátraállásra kényszeríteni, hanem inkább lélektanilag, tehát a fellépéssel, és a lélektanival az, hogy amikor észrevettem, hogy már odafigyelnek, mikor eltereltem arról az emberről a figyelmet, akkor láttam, hogy most már kezd nyert ügyem lenni. Egyetlen egy ember még rajtam kívül, a 2 szakács nem vett részt benne, és egy ember, aki hallgatóan ült a Pécsnek a szélén, és olyan nélabúsan, úgy olyan savanykásban, úgy mosolyog, úgy rám néz és figyeli az eseményeket, és akkor mikor vége van a szereplésemnek, tehát akkor azt mondja, hogy mondjad már, öcsém, ki vagy te, vagy mi vagy te, azt mondja, hogy ezért az emberért kockára tetted az életed, mert itt arról volt szó, azt mondja, itt a másodpercek döntötték el, hogy vagy te is meghalsz, vagy téged is agyonvernek, vagy azt a másikat is, Sághelyt is agyonverik, és te lehengerelted az egész társaságot, lélektanilag. Mit tanulsz, mi a szakmád, mi a foglalkozásod, elkezdett érek lenni. Hát mondom, semmi, mondom, egy paraszt gyerek vagyok, az, aki hát legfeljebb néha napján a eszét is használja, akkor attól a perctől kezdve barátok lettünk. Kiderült, ő Borbély, Budapesten a Rákóczi úton volt üzlete, de a Borbély az egy külön mentalitás, ez egy külön embertípus, de ez elütött az összestől, ez egyedül lehetett a Borbélyok között filozófus lélek. Azon a munkahelyen, ahol dolgoztunk, leszerelt orosz katonák is jöttek, azok még akkor elhányták a kenyérhéját, aztán szalonnabűrt eldobáltak, új nadrágszíj, vagy köpenyszíj, magyar szíjak, meg magyar csizma, jó fel voltak öltözve, és nem telt bele egy pár hónap, megették a kenyérhaját, megették volna a szalonna bőrét is, ha lett volna, és akkor én vettem meg a csizmát, én kereskedtem, úgyhogy volt rá eset, amikor a lágerből nekem 12-14 ember hozta az úgynevezett szajrét, szabók, suszterek, csináltak ott, ügyes emberek, mikor rá van szorulva, rá van kényszerülve az ember, akkor olyan dolgokat tud csinálni, ilyen bányagépszíjból, tehát gumírozott vászonból, olyan csizmákat csináltak, hogy az 7 nyelven beszélt. Akkor átalakították ilyen német ruhákat, olyan szabású öltönyökké, hogy hát az biztos, hogy császárnak érezte magát, amíg azt meg tudta venni az oroszok között. Tehát olyan remek műveket adtak ki a kezéből. Hát én voltam a kereskedő, tehát nekem hozták ki, le volt kenyerezve mindenki, és akkor kijöttünk a lágerkapun, a köpeny alatt hozták a szajrét, és akkor ott egy olyan kis magazinnak egy kis hely, ahol kiosztották a kenyeret, én az elébe szépen letelepettem, és akkor jöttek az oroszok, már nehéz szerint ismertek, hogy szállási gyere, itt vagyok, mondom. Mi kell? Egyiknek ajtókilincs kellett, másiknak mész kellett, oltatlan mész kellett, ablaküveg kellett, szeg kellett, kátránypapír, tehát amit meg lehetett szerezni, az építkezéstől el lehetett lopni, vagy amit meg lehetett csinálni, az nálam minden megrendelhető van. Akkor onnan jártam ki, még ilyen vállalkozó körutakra, és valaki, egyszer csak egy öreg azt mondja, elkezd nekem magyarázni ott, hogy neki van egy szobája, és azt mondja, ki kellene kraszit festeni. Mi az, hogy kraszit, rajzolni. Ezt akkor magyarázgatja, hogy ez olyan, azt mondja, hogy olyan, hogy szóval a többit már értettem, aztán lényegében az, hogy a falat szépen fehérrel lemeszelni, és akkor ilyen mintákat belerakni. Hogy tudnátok csinálni. Hát mondom, hogy nem tudom, megkérdem a fiúkat. Egy kőműves brigádban dolgoztam, hogy én egész nap lógtam, ők megcsinálták helyettem, amit kellett, és amit én vittem este, azt elosztottam testvériesen, becsületesen. És akkor mondom, hogy az öreg asszonynak minta kellene a faljába, pinkálni kellene. Ezt csinálok én neki olyat, hogy olyat nem látott még Stalin se, azt mondja. Akkor valóban csináltak
papírt, szereztek hozzá, ott gátránypapírt lecsiszolták, gyönyörű mintákat, hogy válogathasson az öregasszony. Megcsináltuk a szobapingálást, hát híre ment egy-kettőre, hogy a magyarok még pingálni is tudnak. És akkor jöttek a megrendelők, kerestek név szerint, mondták, hogy itt, ezen az utcán, itt a szoba, akkor jött a brigádból 2 ember, egy-kettőre össze, megcsinálták a festést, és akkor jött a hajrai közös kasszára, ment, azt elosztottuk. A 5 kilométerre levő kis állomáshoz egy utat szélesítünk meg, akkor abba hordjuk töltésnek a mellette levő kis ilyen szamos homokszerű, ilyen kavicsszerű dolgot, de egész finomakra homokot. Ahogy rakjuk a teherautóra, hát csillog, szabályosan vakít, és annyira csillog. Akkor kérdezik ott a sofőrtől, Grisának hívják, hogy mi ez? Azt mondja, hogy arany. Úgy meghökkentünk, hogy hát csak így veszed, hogy aranyat rakunk az autóra, és akkor hordjuk bele az útba, és akkor belegázoljuk, és akkor azon fog járni majd az autó, meg a mit tudom én csoda. Azt mondja, hogy ő, mikor még ilyen fiatal gyerek volt, olyan 40-valahány éves körül volt, tehát az még 20-valahány éve volt a forradalom után, tehát még elevenen emlékezhetett mindenre, sőt, belebotlottam a fűvel nőtt aranymosó csatornába, amelyik még nem korhadt el teljesen, aztán a földbe szúrt ásóra, vagy a forradalomkor, hogy ott hagyták, aztán a vödörre, amit benőtt a fű, és akkor kezdtem érdeklődni az oroszoktól, és akkor mondták, hogy igen, ez egy olyan iszonyatos természeti kincset rejtegetett, vagy nem is rejtegetett, hanem tárt ki az embereknek a föld felszínén, hogy az egész Szovjetunió, vagy a régi Oroszország területéről vállalkozó kedvű emberek oda jártak, és akkor 1-2-3 évig, ha szerencsések voltak, ha becsületesek, ha megbecsülték, és nem rabolták ki, akkor meggazdagodtak, birtokot vásárolt belőle otthon. És akkor a forradalom ezt keresztül húzta, és ott maradt minden így. Most ez későbben még egy olyan példáját láttam ennek, hogy nem csak, hogy az aranyat belehordtuk, és akkor kérdeztem, hogy akkor hát miért nem jöttök ki éjjel? Világos van, egész nyáron. És akkor mosnátok az aranyat, és mégis kapnátok, legalább vennétek valamit. Akkor elkezdte nekem számolni, hogy miért nem érdemes megcsinálni. Egyszer gyalog ki kell jönni 5 kilométert. Máshol szabad napjuk nincs, ott nem volt, ismeretlen fogalom volt, hogy szabadságot veszek ki, vagy ma beteg vagyok, vagy nem dolgozok, vagy meghalt, vagy dolgozott. Tehát ez a kettő, éjjel munkaidőn kívül, tehát a saját szabadidejéből megtehetni az, hogy kimegyen. Azt mondja, akkor egy hét alatt összemosna annyit, hogy kapna érte 1 liter vodkát. Azt mondja, akkor jobb, ha addig alszok. Tehát ennyire nem, annyira keveset adtak érte, nem mondom, hogy annyi picit posol össze. Nem, annyi keveset adnak érte. Megyek ott a vasútnak a másik oldalán, ott egy ilyen dülő vezet az állomáshoz, valahogy 4 vagy 5 dülő vezetett ott abba az állomás irányba, minden valószínűség szerint minden dülő egy-egy faluból jött oda, tehát ez lehetett ugye az a kis csomópont, ahol kijöttek, vagy ahonnan hazaértek, vagy mehettek. És akkor látom, hogy jön egy elég jó kondícióval levő szőke lóballon, egy öreg orosz ül, lógatja a lábát féloldalon, és akkor látom, hogy olyan vidám, komoly, illetve olyan szelíd arca van, tehát nem ilyen durva minden, és akkor elkezdem a szokásos nautát, hogy adjál valamit oroszul. Azt mondja, hogy mit? Hát mondom, hogy már, ha kérdezi, akkor már adni fog valamit. Ha már olyan leszek, mint a cigány, akkor nem csak papírt kérek, hanem dohányt is, meg tüzet is. És akkor mondom neki, hogy hát egy rágyújtás, dájzakor így. Azt mondja, megállítja a lovat, és akkor benyúl a zsebébe, azt mondja, papírod van, mondom, nincsen semmi. Ad egy nagy darab papírt, újságpapírt a pravdából, lehasít, egy fejmarokkal beletesz, nesze, azt mondja, szia. Azt mondja, ki vagy te, mi vagy te? Hát mondom neki, hogy Vojnap Lenin vagyok. Elkezdünk ott beszélgetni, azt mondja, még úgyse jön a vonat, azt mondja, itt van a másik oldalon, azt mondja, hát én meg várom a fiamat, most jön haza a frontról. Azt mondja, hogy hol laktok? Mondom neki, hogy Bobrovkán. Azt mondja, hogy tudod mit? Ha eljössz, én adok neked otthon krumplit, sárgarépát, hagymát, mahorkát adok neked kéveszámra. Hát mondom, hogy te Kreuzus vagy, te ilyen gazdag ember, hogy neked minden van, a másiknak semmi nincsen. Tudod, ilyen ravaszul hunyorgott, azt mondja, hogy tudod, én egy kicsit jó diplomata voltam, egy kicsit ravasz voltam, azt mondja, hogy nekem sikerült kimaradni, nem léptem be a kolhozba. Mondom, hogy lehetett ezt megcsinálni? Hát azt mondja, megvoltam audja, azt mondja, ismerettség, meg egy kis ez, az amaz, azt mondja, meg a vodka, minden, meg ügyesen eltűntem addig, azt mondja, amit kerestek. Tehát úgy kiesett az ebből, és neki sikerült kimaradni, és neki van. Megvette, sokszor adott a kolhoznak kölcsön egy-egy szekér szénát, aztán ebből hálául adtak neki egy kis műtrágyát,
ő az összes trágyát, ahol mindent kihordta, akkor egy dekát se hordott ki, aztán, tehát neki duplán termett a földje, és szorgalmas emberek voltak, és neki mindene volt, és azt mondta, hogy eljössz, amennyit elbírsz hozni, annyit adok. Van egy olyan orosz törvény, akkor már tudtuk, hogy akkor nap, amikor valaki nem kapja meg a fejadagját, tehát a kenyerét, hát inkább arra vonatkozott, mert lényegében a kenyér tartotta a népbe éveken keresztül a lelket. És aki nem kapja meg a napi kenyér fejadagját, az nem köteles aznap dolgozni. Este nem kaptunk kenyeret, reggel nem kaptunk kenyeret, hát persze a magyarok magunk módján jó hangosan, hogy nem megyünk sehova, még fel se öltözünk, semmit nem csinálunk, hanem egyszerűen megtagadjuk a kínálást joggal, mert hiszen törvény biztosítja. A németek nem szóltak semmit, hanem felöltöztek és leültek a pricsszérére és vártak. Most egyszer fújják a sorakozót, akkor nem megyünk ki. Akkor jönnek a magyarok, hát mégis menjünk ki az udvarra, nem megyünk sehol. Akkor jönnek az oroszok, hogy itt davaj, úgy davaj, amúgy davaj, hát, hogy nem megyünk. De akkor legalább menjünk, és akkor ott mondjuk ki. Tehát addig provokálták azt a helyzet, hogy lassan-lassan kiszállingaztunk, besorakoztunk, és egyszer csak azon vettük észre magunkat, hogy szépen elindul az első szakasz, második szakasz, harmadik szakasz, és a magyarok kivonulnak. Persze a németek az első felszólításra, azok már felöltözve várták, szépen felsorakoztak, nem kellett külön rájuk szólni, hanem a utolsó magyar szakaszig, az első német szakasz követett bennünket a kapuig, akkor egy hatalmas termetű germán tiszt, aki előáll, akkor vezényelnek, hogy két oldalt állnak, deszka, palatábla, kréta, amivel számolgatták, a zsákpapíron, minden, akkor vezényel, hogy indul, akkor a német vigyász vezényel, indulás, és akkor ő peckesen kihúzza magát, lép, mint aki biztos abban, hogy nem megy utána senki, kívül lép a kapun, az első sor nem mozdul meg, senki nem mozdul meg, akkor hátranéző, akkor megfordul, és akkor gúnyosan mosolyog. Meghökkennek az orcok. Először kapnak a géppisztolyhoz, hogy így erre meg arra, fenyegetés, minden, akkor oda mennek be a tisztek is, próbálnak ígérgetni, próbálnak fenyegetni, de inkább ott a fenyegetésre lehetett építeni, akkor egyszerűen a rövid válasz így hangzott. Nix Brot, nix Arbeit. Verstehen Sie? Akkor tovább fenyegetnek ott a géppisztollyal, és akkor az első szépen kigombolja a zubbonyát, és azt mondja neki, németül mondta, hogy ide lőj. És akkor vigyorog a szemébe. Hát tudja, hogy úgysem meri megcsinálni. És akkor látják az oroszok, nincs mit csinálni, akkor visszaengedik a németeket, egész nap körbe pucolnak, pusokadnak, borotválkoznak, este mi egész nap, azzal vigasztaltuk magunkat, hogy ha beérünk, akkor az biztos, hogy mi kapjuk meg először a kenyeret. Nem, éjfél után megérkezett a kenyér, míg a németek nem kapták meg egy darabig, egy dekáig a kenyeret, addig mi nem kaptunk semmit. Alig kapunk enni, akkor már olyan rossz a vételezés, hogy előfordul, hogy heteken keresztül egy nap 20 deka kenyér, másik nap egy kanál leves, harmadik nap egy 2 decis kanál halszálkas, tiszta sóból. Ez megy, és persze már széldelgünk, tehát úgyhogy már a jártánygyerő sincsen meg, nyilván fogyik a teljesítmény is, az a kevés is, amit addig csináltunk, és akkor itt nem arra hivatkoznak, vagy arra gondolnak, hogy ezek az emberek nem bírnak dolgozni, hanem biztos egy agitátor megagitálja ezeket a foglyokat, hogy szabotálják a szocializmus építését, a kommunizmus építését, és akkor ki kell deríteni. Ezek a kis privékek látták a nagy privékektől, hogy kell csinálni ezeket a dolgokat, és akkor elővettek engem, megpróbálták a módszert sorba végig kipróbálni rajtam, hogy először ígérettel, akkor fenyegetéssel. Tudtam, hogy engem nem fognak rávenni arra, hogy megmondjam azt, hogy ki agitál, mert nem agitál senki. Még ha történetesen agitátor lett volna 30 ember, vagy egy, akkor sem mondtam volna meg, ha felakasztanak se. De nem volt agitátor, akkor ezt akarták minden áron kiszedni belőlem. Akkor eliben teszik a ennivalót, akkor mikor megfogom a csajka szélét, a kanalat számhoz emelem, akkor elveszik előlem. Tehát ez a lélektani hatás, hogy eliben teszik, elveszik, megmelegítik, akkor az orrom alá teszik, akkor rágyújtanak, fújják a füstöt az orrom alá, akkor kínálja a cigarettát nyúlokért, akkor elveszi. Tehát lélektanilag megpróbáltak, látták, hogy nehezen megy, edzett fiszkok voltak, lehetett tapasztalatuk is már benne, de azért én valahogy ösztönösen, és bírtam erővel, és nem bírtak egyszerűen, nem tudtak zöldágra vergődni, szóval nem bírtak megtörni. Nappal kint az erdőbe,
éjjel pedig külön egy magánzárkába álltam mindig. Megkaptam ugyan mindig a napi kis löttyöt, vagy azt, ami járt a többieknek, de vagy éjfélbe, vagy reggel egyszerre a kettőt, vagy akkor nap semmit, másnap az előző napit is, de megkaptam ugyan, de és ki kellett menni dolgozni, na most ez a vallatás aztán nem járt sikerrel, akkor, amikor már éreztem, hogy most már ők is látták, hogy valaminek történni kell. Persze közben a fenyegetésnek az a módszere is napirendre került, hogy kihúzta a pisztolyt, letette az asztalra, akkor rám fogta, és akkor láttam, hogy már nem babra megy a játék, valamit csinálni kell, valahogy véget kell vetni a dolognak, mert az rosszabb lesz, ha beleőrülök, akkor hiába élem túl, akkor nem élek vele semmit, az már nem élet. Mondom, Gordiusz csomó lesz, ketté vágjuk, 1-2-re. Akkor azt mondom nekiek, hogy meg van töltve a pisztoly. Azt mondja, hogy meg. Na mondom, add ide, hadd lőjem maga nagyon. Hát azt mondja, hát hogy gondolsz ilyet, az, a te kezedbe pisztolyt, azt nem minket leszednél. Hát mondom, hol mennék szerencsétlen? Egy pisztolyat téged lelőjelek, és akkor én elinduljak, kiszaladjak a hóba, és akkor egy 4 óra múlva 100-an jöjjenek a nyomokba. Mondom, egy golyót hagyjál benne. És hagyjatok bent, vagy kimegyek az udvarra, akkor mikor durran, nézzétek meg, ha vérzik a homlokom, akkor agyon lőttem magam. Ez kezdett úgy összenéztek. Ez valahogy úgy láttam, hogy ezekkel úgy érdemes beszélni, hogy ha vagy vadabb, kegyetlenebb, és elszántabb az ember, mint ők. Mindegy, hogy mit csinál, de akkor azt alkalmazni kell, mert másképpen akkor feldarálják a lelkét, az idegrendszerét. Akkor elővett egy ilyen sirag görcs, és nem tudom, hogy mennyi ideig tartott, de hosszú ideig ilyen zokogás rázott, nem tudtam abba hagyni. Akkor egyszer csak észrevettem magamon, hogy most már lassan kezd kifogyni a könnyem, idegileg egy kicsit megnyugszok, és akkor láttam, hogy én már nyertem. Ösztönöm sokszor megsúgta, vagy megéreztem, hogy amikor felül tudtam kerekedni. És akkor éreztem, hogy itt már nyert ügyem van, és akkor mondtam neki, na, hát itt a ingem, kigombolom, mondom, ha tetszik, akkor egy golyót neki, mondom, egy plénivel kevesebb fog pusztítani itt a drága orosz földön kenyeret, mondom, nektek több jut. Elkezdtem ott már szemtelenül viselkedni, mint nem csinál. Akkor összenéztek, és akkor köbdöstek ott, főleg ez a libido mindig ilyen műköbdösést csinált, és akkor egyszer csak összenéztek, és akkor felküldtek. Vártam én, hogy folytatás lesz a dolognak, és akkor egyszerűen megszűnt a dolog. Amíg nem láttam, nem hallottam több embertől, és nem hallottam mások által is megerősíteni, hogy lehet, és az ember képes arra, hogy emberhúson élve maradjon. Ez az ember mesélt el, Veszprémi Józsinak hívták, bácsiztam, mert jó 10 évvel, 12 évvel idősebb volt, mint én, és akkor bizalmába férkőzök, és ő is én bennem bízik, és elmondja, hogy eddig a németek között volt, most válogatták, most szelektálták, és most hozták őket ide a magyarok közé, egyedül volt a németek között. Azt mondja, hogy 50 000 ember közül 11-en maradtak életbe, ebből 10 német volt, és egy magyar. Hát azt mondja, annyit csináltak, ez ilyen kis, nem tudom ki mennyire ismeri a katolikus szertartást, én ugyan protestáns vagyok, de azt tudom, hogy a gyónás az egy jól megkönnyebbülés jelent, hogyha valaki elmondhatja, hogy valamit elkövetett, és akkor ez valami olyanosnak éreztem ettől az embertől, hogy most szinte nekem meggyónja az, hogy mit követett el, akkor elmeséli, hogy azt csinálták, hogy a kanálnyeletkőben addig reszelték, addig sziszkolták, míg éles nem lett, és akkor látta, hogy egyik német megkezdte az, hogy az egy magyarnak a húsából vágott, akkor egy magyar a németnek a húsából. Ez valami természetes dolog, kialakult egy ilyen kis emberevő csoport. Többiek megvárták a végelpusztulást, a végegyengülést, tehát az éjhalált, a fagyhalált, mindent, ami sorba jött. A ruha volt, tehát a bunkerben a fenyők alatt azért összeszedtek egy csomó ruhát, abban nem fagytak meg már azok, akik kevesebben lettek, egyre kevesebben lettek. És azt mondta, hogy így vészelte át a lágert, és majd másik tavasszal 11 őket hozták ki, és akkor vitték egy másik lágerbe már, ahol már valamit kaptak enni. És akkor került hozzánk ez a második évben, fogságnak a második évében volt, és akkor mesélte el nekem azt a dolgot, hogy hát ő bizony emberhúst evett. És én megvigasztaltam, megmagyaráztam neki, hogy ne bánkodjon, ne érezzem bűntudatot végső soron, mi lenne jobb, ha nem élne,
nem várná, vagy várják haza, és akkor nem érkezik haza, hallgassa el, ne dicsekedjen vele, illetve ne panaszkodjon, vagy ne keseregjen rajta. Tegyen úgy, hogy szokja meg a gondolatot, hogy volt, elmúlt itt egy rossz állam. 30 fokon felül nem volt kötelező kimenni dolgozni, minket kihajtottak, akkor minden két ember egy ilyen kis kétkerekű vascsillével egy sinen tolta ki a fát, olyan 2-3 kilométeres távolságról a főúthoz, hogy ott tudják elszállítani a tűzre való fát. És a többiek megrakták a tüzet, melegettek, vittek egy fordulót, megint melegettek, és akkor mikor jön ez a orosz, a nevét úgy nem is jegyeztem meg különben, mert úgy nem hozódott fel, csak én a fejszemű orosznak jegyeztem meg, és akkor megkezdő a felső végén, tehát ilyen 12 pár volt, az elég messze hosszan elnyúlt, elég szélesen elnyúlt, és látom, hogy a megrakott tüzet megyen sorba, és abba a óriási abba szépen szétrúgja. A többiek akkor elkullognak, és akkor fogják a diderekbe, reszketbe, tapsol, dörzsbe, a kezet, minden, szaladnak és szaladva viszik a fát, hogy ne fázzanak, vagy ne fagyjanak meg. Akkor úgy valahogy belém nyilalott egy iszonyatos elszántság, egy olyan konokság, egy olyan maga, mindenre elszántság, hogy ezt én velem nem fogod megtenni, pajtás. Ha az életedbe kerül, ha az enyémbe kerül, akkor se. A társam, akivel voltam, az már állott is felfele, hogy már ő megyen, akkor én megfogom a baltát, ilyen görbenyelű balta, tapornak nevezik oroszul, akkor megfogom, azt mondom neki, ide figyelj, ha felmersz állani, akkor itt ketté hasítalak. Olyan komolyan mondtam, hogy az nem mert felállani. Odaér, emeli a lábát, hogy belerúg, akkor én oda megyek vele szembe. A baltát azért még nem használtam először, illetve nem használtam a baltát, hanem oda megyek, rákiáltottam, hogy állj, sztolj. Hát, csúnyán, ahogy tudtam, hát be kell vallanom férfiason, hogy káromkodni, amilyen magyarul, ahogy magyarul lehet cifrázni, azokat oroszul is el lehet mondani, csak nem hangzik olyan jól, de azért én úgy cifráztam, hogy meghökkent egyenesen, amilyen csúnyán kezdtem ott elkáromkodni, hogy amennyiben hozzám el szugni, akkor halálfia vagy, én megöllek. És akkor meghökkent, és akkor rúgott egyet a tűzbe, ugye a szélső részét az meg elrúgtam. Akkor, ahogy szokták mondani, a vér az agyamra szaladt, és akkor én elmarkoltam ezt a fickót, és úgy vágtam bele a hauba, hogy hanyatt esett, tehát szeme, semmi nem látszott, csak mikor megrázta meg a szájával, kifújt a havat az ebből a szeméből, az arcából, akkor bukkant ki az arca, akkor látszott benne volt abban a 1,5 méteres hauba, meg rajta. Akkor kezdtem gondolkodni, a balta az annyira volt, hogy a kezemmel elértem volna. Akkor ráültem a hasára, na mondom, ide figyelj. Az ég szakadjon itt rád, ebbe a nyomorult országba, ahol te itt hajtod, davajozod az embereket, hajtsár vagy. Ki vagy te, mi vagy te, mit teszel? Adjál annyit, mint én az én disznómnak adok otthon, vagy olyat adjál legalább. És akkor látom, hogy ártatlanul mereszti a fejszemét, a másik az bedlepte a fekete posztot a hau, és akkor meg sem mukkan, akkor kezdtem én is lelhodni, még majdnem mosolyogtam magam, hogy ezt jól megijesztettük egymást. Akkor elővettem a baltát, mondom, ide figyelj. Én innen nem állok fel ma. Ha az én tüzemhez hozzányúlsz, látod ezt a baltát, ezt a taport. Megkezdem itt a fejednél, és szépen ameddig két ágú, hogy mondtam, először két fele váglak, utána apróra ilyen darabokban van szépen feldarabolva. Értetted? Intett, hogy értette. Leszálltam róla, felállott, lerázta magáról, ha kiérte mindenből a vizet, akkor elment. Hát én most már vártam, mondom, most mindjárt jön a GPU, vagy jönnek a lágerbű, jönnek a katonák, jönnek a öttölmény, és visznek. Másnap reggel jön, a többiek már enyhült valamit az idő, úgyhogy már akkor lehetett, köteles volt dolgozni a fogoly, akkor én azt csináltam, hogy még jobban megraktam a tüzet, és leültem, és egy ilyen darabfába belevágtam a baltát, nem mondom, gyere, most már megbántam tennap, hogy nem öltelek meg, most ha ide jössz, a tüzet szélfünk, mondom, biztos megöllek. Akkor oda jön, köszön, drasztutye. Hát mondom, drasztutye. Elnézek rá, mit akar ez? Azt mondja, hogy van papírod? Mondom, van. Azt mondja, gyújtsunk rá, Zakuri. Hát akkor gyújtsunk rá. Nem kezdett bennem is lohadni az elszántság minden, akkor egy darabfát oda tesz a tűz mellé, leül, gyúl a zsebbe, adja a mahorkát, rágyújtunk oda másiknak is, csinálunk egy ekkora cigarettát, füstölünk, beszélgetünk, hát addig beszélgetünk, kérdezi, hogy Kálmán Imrét ismerem. Hát én sajnos nem ismertem, hallottam itt ott elfütyülni a lári-fári, nem kell várni meg ez, de én nem voltam zene
képzett ember, és kiderült, hogy egy obszervatórium, a zeneiskola, azt végzett az illető, csak magában rántotta az események sodrása, és valahol a fejszemét az utcán hagyta, és őtet is beszervezték, tehát hajtsár lett, minden, ezeket elmesélte, akkor már egyszer megsajnáltam, és gondoltam magam, hogy most már elég, most már magamtól megyek dolgozni, akkor mondom, hogy nem menj sehol. Míg én itt leszek, nekem nem kell dolgozni. Jártak ott nekünk magyar újság, nyilván, hogy igazságnak nevezték, az lett a Pravdának a magyar tükörfordítása, és akkor írtak itthoni dolgokról, hát persze magyar betűt elolvastuk, de mindenkinek kavargott a gyomra tőle. És akkor antifasiszta iskolát nyitottak, ahogy ott, aki már megkezdte a bejelentkezést, akkor azt képezték a marxizmusra, meg erre, meg arra kapott írástól le, és akkor már itthon előnyen indulhatott, hogyha kedve volt hozzá. Vagy az, akinek nagy volt a bűne, az akkor ezzel tudta ellensúlyozni, hogy már úgy jött oda, hogy megkeresztelkedett, tehát hithű marxista lett. Na és ezt csinálta a cukrász őrmester is, aztán sokan mások is. Na még az, ami erre vonatkozik, egy alkalommal az őrnagynő, itt egy másik őrnagynő van, az mondja, hogy engem látott csellengeni, azt mondja, hogy megyünk a teherautóval a kolhozba, káposztáért, menjek el segíteni, beszélgetünk menet közben, hosszú ideig tartott az út, mert nagyon rossz volt, és akkor eszembe jutott nekem furcsa módon, pont ez jutott eszembe, hogy mondjad már, hogy miért van az, hogy ti az SS-eket annyira keresitek, szinte ész nélkül keresitek, nagyítóval nézitek, mindenkit vizsgáltok, minden, és mikor megvannak, akkor vasaltruhába járnak benne a lágerbe, tisztikosztot kapnak, és egész nap körmöt pucolnak, aztán sétálnak, napoznak, meg mindent csinálnak, és gazsváltott neki. Rossz lehetett ő is, ha én az voltam, azt mondja, hogy te milyen pártban voltál eddig? Hát mondom, semmilyenben. Azt mondja, és ha itt vége lesz a fogságnak, hazamész, milyen pártba lépel? Mondom, nagyon-nagyon nagy a valószínűség, hogy biztos, hogy semmilyen pártban nem leszek. Azt mondja, hogy most ezt oroszul idézem, volt, így is. Ez azt jelenti, na látod. Ezek jók voltak fasisztának, jók lesznek kommunistának is. Tehát ez velem történt, úgy segélyen az Isten, hogy szó szerint így hangzott el. Na, akkor eljön az idő ahhoz, hogy hazaérkezünk, illetve elindulunk haza. Daj Bože, de ujedíte domov, hogy adja az Isten, hogy mehessetek haza. Akkor én mondtam neki, hogy Paka do svidania, míg a viszontlátás, azt mondja, ne akarjál-e visszajönni? Hát mondom, én szeretnék még visszajönni, úgy, mint győztes katona. Nem mint fogoly, mondom, mint győztes katona, szeretnék visszajönni. Azt mondja, visszajönnél, mondom, vissza. Ha annyi erőm lesz, jó, akkor visszajövök. Hát persze, akkor még elhittem, hogy lehet. Most már tudom, hogy erre már nem igen lesz időm az időrövidsége miatt. Az életemben már nem fél bele. Most akkor eljöttünk egészen a Kárpátokig. Gyímes állomáson megállt a vonatot, várni kellett neki, tehát ilyen kis kitérő állomás volt, hogy többi szerelvények mentek, jöttek Európába, mentek haza, és nekünk ott egy olyan fél napot kellett volna a menetmenet szerint várakozni. Akkor a székelyek, ott a gyímesi székelyek észrevették, hogy ott egy szerelvény áll, és akkor jönnek ki, vasárnap van, jönnek a templomba, és akkor nők, székely népviseletbe, székely férfiak, legények, és akkor meddig leszünk itt? Hát kérdezzük. Mondják, hogy itt leszünk körülbelül délután 2 óráig. Na akkor azt mondjuk gyorsan haza, vágták a birkát, főzik a birkagulyást, hatalmas kondérok kerülnek össze percek alatt, minden rotyog, hogy nem sokára a lehető emberileg elkészíthető leggyorsabban elkészítik a gulyást, és akkor hozzák rúdon keresztül az állomáshoz. Az oroszok, mikor meglátták azt a piros aprikán zsírtól gőzölgő kondért, akkor gyorsan először ők mentek oda a csajkával. Hát a székelyasszonyok szívesen merték neki, színültik, hogy csorgott le, és égette a kezét az a forró zsír, mert nehezen hűl. És akkor fújt a kezét, gyorsan letette, akkor a sapkát lekapta, azzal vitte, és akkor mindegyik egy-egy csajkával, vagy akinek 2 csajkája volt, az 2-vel vitt, és akkor kis vagonokba szépen szállították be vele. Akkor a László Lipót hadapró őrmester azt mondta, hogy fiúk sorakozó, és akkor megnézzük, hogy úgy legyen elosztva, hogy az utoljának is jusson. Akkor oda jön Tatarov, a podpolkovnyik, az alezredes elvtárs, és akkor meglátja, hogy ott kondérok sorakoznak egymás mellett, különben 2700-an utaztunk azon a szerelvényen, akkor
aztán meglátja, hogy kondérok sora áll ott készen, és vastagon áll rajta a zsír, vagy a fagyú, mindegy, és gyönyörű csincsiklandó piros színe van, meg szaga van, meg minden, akkor elszörgyűködik, és akkor azt mondja az asszonyoknak, hogy tessenek visszavinni finoman, azt mondja, hogy nem engedheti meg, hogy az egész falu, az egész havi ennivalóját, legalább egy havi vagy két havi ennivalóját itt most nekünk ideadja, mert nekünk jár, mi megkapjuk minden nap az ennivalónkat, tehát nem engedheti meg. Hát nyilván egy páran rögtön lettünk, akik megpróbáltuk neki megmagyarázni, hogy mi még Magyarországon vagyunk, és ez még mindig Európa, és itt azt, hogy egy falu megvendégel egy szerelvényt, azok nem fogják holnap megéhezni, holnap után se, még a jövő héten se. Tehát ezeknek meg se kottyan, hogy ha minden nap jön egy szerelvény tavaszig, még akkor is lesz mit enni ő. Ezt ő nem tudja felfogni, egyszerűen nem tudja elképzelni, hogy létezik ilyen. És akkor parancsot ad a mozdonyvezetőnek, hogy azonnal felfűteni gyorsan, és akkor beugrik a indóházba, és akkor szabad utat kér, és akkor indít a mozdony, egy fűt, és akkor félig az oroszok már bent vannak a csajkával a vagonba, akkor látja ezt a kétségbeejtő helyzetet László Lipót, hadaprodőrmester, és akkor nem tud hirtelen mit csinálni, azt hiszem nem volt elég ideje, hogy jobbat kigondoljon, mint a párduc, egy nehéz testes ember volt, de mint a rugalmas, mint az acél, ugrott fel összetett lábbal a vagomba, ahol az oroszok szorongották a csajkát, és amikor két orosznak megfogta a mellén a zubbonyt, illetve a gimnaszorkát, úgy jutott el a többi hatot, hogy mind a vagon falának estek. A csajka kiborult tövest, és akkor még amíg nem borult ki egészen, még abba belerugott, elbőlt, azt mondja, mi nem eszünk, ti se eztek, anyátok erre meg arra. Akkor Tatarov elindította a szerelményt, és akkor sokan úgy ugráltak fel a menet közben, hogy indult a vonat, és akkor felkapaszkodtunk gyorsan, és akkor jöttünk, és akkor nem volt megállás, és akkor máskor úgy indult, vagy úgy csinálta Tatarov, míg meg nem érkeztünk Máramarosz-szigetre, hogy nem állomásba állott meg, hanem mindig valahol nyílt pályán. Annyira féltettől a esetnek a megismételtésétől. A lényegében ez volt a hazatérésnek az az utolsó néhány mozzanata, néhány napja, amikor megérkezünk Máramarosz-szigetre, de még szüntelen vizsgálják a hamunkaját, többször le kell vetkőzni, aztán megpróbálok egy kis orosz gyereket menteni, mert állítólag a bátyja nyugaton maradt szovjet katona, és ő mint gyerek 13-14 éves gyerek lehet, és ő megpróbál nekivágni a világnak, azt hiszi, hogy ez lehet, és én segítem, csempészem a kis ennivalomnak egy részét odaadom neki, és a vagon alatt utazik mindig, az én vagonom alatt, és akkor én jelzek neki, hogy mikor kell vigyázni, és ő is figyel, és akkor egészen a román határig még mindig tudtam vele értekedni, meg is tudtam, hogy megvan, körülbelül 7 napon keresztül. És utána egy napon reggel már nem találtam. Nem tudom, hogy mi történt vele. Tehát nem a tengelye, hanem valahol alul csüngött mindig, és a többi, azt nem tudom elképzelni, mi lett szegénynek a sorsa, de nem sikerült. Út közben, meg úton útfélen szugerálták minden lehető alkalomkor, hogy legyünk hálásak annak az embernek, akinek a közbejárására. Itt mindig úgy lelki szemelyemet egy olyan dolog jelent meg, hogy Mária közbejár az Jézus Krisztusnál, vagy az Istennél a bűnbocsánatért esetleg embereknek, és akkor meghallgatja az Isten, és rávalít, hogy akkor hazamehetnek. Szóval ilyen hülye képzeltem el, hogy ezt csinál Rákosi velünk, hogy neki köszönhető minden voltak éppen. És akkor valóban hazaértünk, Debrecenben, mondom, még egy párszor átvizsgálták a munkanyagot, akkor Debrecenben megérkeztünk, ott megháltunk, és akkor másnap elláttak bennünket, egy viszonylag egy japán sapkába jöttem haza, és egy egyszerű kis kék munkásruhába, aztán egy orosz köpenybe, meg egy vászonbakkagyba. Ezzel értem haza, és 20 forint, kemény Rákosi Mátyás féle forinttal a zsebembe elindultam a hazám felé, és az a hársfa éppen már kezdte hullatni a levelét, amelyik akkor kezdett virágzani, mikor elmentem, és mikor a szellő rebbent, akkor a levelek sejtelmesen susogtak, mintha üdvözölni akartak volna. Éjjel volt, és egyetlen füttyetésemre a 4 éve nem látott kutyám, vagy 4 év óta nem látott kutyám, az abba pillanatban megismert és odajött hozzám.
beszédet értékelt a kormányfő. A tegnapi napon a parlamentben tartotta évértékelő beszédét Gyurcsány Ferenc miniszterelnök. A beszédet ma reggel 7 óra 30 perctől teljes terjedelmében közreadjuk. A Duna Televízió játékfilmes műhelyében, a Duna műhelyben alkotó számos tehetséges fiatal mutatja meg magát évről évre a magyar filmszemléken. Tavaly a Before Dawn a legjobb rendezőnek és operatőrnek járó díjat nyerte el, míg a Kiri című film a diákzsűri fődíját kapta. Ilyenkor filmszemle idején érdemes újra megnézni ezeket az alkotásokat, és még néhányat a Duna műhely elmúlt esztendőben bemutatott filmjei közül. Filmszemle 2006. Válogatás a Duna műhely filmjeiből. Filmek, amelyeket máshol nem láthat. Szerdán 20 óra 50 perckor a Duna Televízióban. Az álmaiba menekül, mert a valóság kész rémálom. Idegen számára az egész világ. Nem akar alkalmazkodni. Nem tud megváltozni. Útnak indul, hogy megkeresse a fiát. Ki vagy te? Hol van a fiam? Balkán körkép. Levelek a szélben. Csütörtökön este 8 órakor a Duna Televízióban. Egy bűntét története. A bűn természetrajza. Megölték. Tud róla valamit? A legnagyobb bűn, amit el lehet követni. Ki a felelős? Talán egyikünk sem ártatlan. Másnap. Janis Attila filmje a 35. Magyar Filmszemle fődíjas alkotása. Csütörtökön 22 óra 40 perckor a Duna Televízióban. Filmszemle 2006. Ádám úr, örvendek a szerencsére. Luci úr, láttam a cégtáblán a nevét, és nem akartam hinni a szememnek. Hát nem fizet jól a pszichológia? Manapság egy szegény ördögnek több lábon kell állnia. Mivel szolgálhatok? Nézze, Luci úr, betelt a pohár. Milyen értelemben? Ki akarok innen tántorogni, azaz vándorolni, vagyis emigrálni. De mégis miért? Persze semmi közöm hozzá. Csak hagyja, nagyon örülök, hogy végre kiönthetem a lelkem valakinek. A lelkét, az más, arra vevő vagyok. Ide tessék kiönteni. Ugyan, Luci úr, ne tréfáljon. Már a lelkemnek is csak a fele van meg, a másik felét elvitték adóba. Micsoda konkurencia. Képzelje, reggel zuhanyozás közben elállt a víz, amikor még csak félig voltam kész. A másik fele már rég elfolyt adóba. Aztán átmentem reggelizni a szemközti kis étkezőbe, de hamburger helyett csak üres zsemjét adtak. Mondták, csak ham jár a fél pénzért, burger nem. Az ásványvízből meg csak a buborékokat adták. Pokoli, szörnyű! Na, a poklot csak ne becsmérelje. Miért? Ott nincs adózás? Nos, inkább más módszerekkel préselik ki az ügyfelek zsírját. Na de folytassa. Aztán este megvacsoráztam egy olcsó bisztróban. Fél adagokat adtak persze, és amikor bánhatomban vacsora után szóba álltam szóval egy hölgyel, tudja? Tudom, hogy megossza magányát egy érzőkebellel. Hát akkor azt hittem, megőrülök, mert a hölgy széttárta hosszú kabátját, és deréktől lefelé nem létezett. Hát persze, ő is leadja a sápot. Az apeknak. Ugyan már, a lovagjának. De mit csinált erre maga? Azt tanácsoltam, hogy menjen el tévébemondónőnek. Oda ennyi is elég, úgyis csak deréktől felfelé látszanak. Én meg kivándorlok. Csak ugyan. Ugyanis torkig vagyok ezzel az országgal. Tudna valami jobbat ajánlani? Természetesen. Például Svédország. Ott kevesebb az adó, mint nálunk? Nem, több. 60%. Hát akkor nem őrültem meg, hogy oda menjek. Akkor őrült meg, ha nem megy oda. Miért? Mert ott magas adó mellett is nagyon magas az életszínvonal. Általában igaz az, hogy ahol magasabb az adó, ott jobban élnek az emberek. Persze a túl magas adók megbéklyúzhatják a gazdaságot. És Amerika? Ott úgy tudom, alacsonyak az adók, és nagy a gazdagság. Ez igaz. Lehet tanulni tőlük. De az ott meglévő nagy társadalmi különbségeket az európai társadalmak nehezen viselnék el. A legjobb, ha Monte Carlóba megy. A kaszinóba játszani? Nem. Állampolgárként ott élni. Ott alacsony az adó és magas az életszínvonal. Csak egy baj van. És pedig?
Az, hogy 40-50 millió dollárra belépő. Mondjon olcsóbbat. Bangladesh. Ezt kikérem magamnak. Csacsi gyermek, Bangladesh egy ország a legalacsonyabb adóval. Igaz, hogy kevés a rizs, az iható víz, az utak, a kórházak, de azért megkockáztathatja. Olyan helyet mondjon, ahol semmiféle adó nincs. Utálom ezt az egész adóherce utcát. Hát nézze, maga nem könnyű eset, de hoppá, van itt valami. Juan Fernández, sziget a Csendes-óceánban. Utoljára egy Robinson Crusoe nevű angol tengerész lakott ott. Megszámítom magának féláron. Adó van? Ugyan. Ez való nekem. Szabad a kis ujjacskát. Itt tessék aláírni. Még egy kérdés, úszni tud? Egy keveset. Annyi elég. Ja! Hello, fehér ember, nevem Vasárnap. Hello, nem péntek? Az a nagypapa volt, gyere, megmutatom a szállásodat. Nem vinnéd a bőröndömet, elfáradtam. Vasárnap nem dolgozik, ez egy jó név, mindig vasárnap, gyere. A törzs meghívott téged vacsorára, honnét jöttél? Pestről. Akkor Gulyás! Volt itt már svédasztal, orosz hússaláta, angol bélszín, minden. De nekem azt mondták, 5 csillagos szállás, hideg, meleg víz. Minden van! Látsz, csillagok! A víz először hideg, aztán jó forró! Mindjárt jönnek a vendégek a partira, az egész naptár. Segítség, megesznek, segítség! Inkább fizetek adót, bármilyen adót, csak valaki mentsen innen. Jesszusom az apek! Jó napot, Ádám úr! Engedje meg, hogy segítsek. Erre tessék. Fáradjon be, csak előbb egy kis formaságot kell elintéznünk. Már ki is van töltve. Itt tessék aláírni. Legalább a nevét mondja meg, hogy imáimba foglaljam. Ez kedves. Mondjuk én vagyok a kisebbik rossz. Na jöjjön. Ez itt a nagy kapu, de majd mutatok néhány kis kaput is.